Szia! Köszönjük jelentkezésed a Dakályhoz, üdvözöllek az interjú folyamatban. A céget 2017-ben alapítottam a kriptopiac egy fellendülése alatt. Rengeteg projekten sikerült dolgoznunk, azonban 2018-ban át kellett állnunk standard szoftverfejlesztés, illetve mobil alkalmazás fejlesztésre. Csapatunk számos innovatív projekten dolgozott azóta, olyan cégeknek, mint a Google, a Spotify vagy a Solana. Jelenleg nagyon aktívan fut mind a kripto, mind a standard fejlesztés ága a cégnek, amely nagyrészt a 2021-es évünknek köszönhető. Az egyik nagyobb volumenű projektünk a Binance NFT Marketplace platformjának lefejlesztése volt. Másfél hónappal launchert kerestek meg minket, mi pedig sikeresen átvettük és befejeztük a fejlesztést, és ezáltal a Binance azóta is fontos partnerünk. A másik meghatározó projektünk az El Salvadori állam megbízásából volt, miután bevezették a bitcoint, mint nemzeti fizetőeszköz. Az állampolgárok egy applikáción keresztül tudtak dollárt és bitcoint küldeni egymásnak, valamint boltban fizetni. Az eredeti alkalmazás nagyon megbízhatatlan volt, rengeteg negatív kritikát kapott az állam és pénzt veszített. Mi egy stabil, a mindennapi életben könnyen használható alkalmazással alakítottuk át, és nagyon büszkék vagyunk arra, hogy a 6,5 milliós lakosságú országban 6 millióan töltötték le, és naponta 600 000 használják azóta is. A Dakály egy baráti társaságként indult. 2021-ben még csak egy 6 fős társasággal fejlesztettük le az előbb említett nagyszabású projekteket. A múltban is rendelkeztünk komoly referenciákkal, de ez a két projekt adta meg a lendületet ahhoz, hogy nagy mértékben növekedni tudjunk. A létszám mára többszörösére emelkedett, de törekszünk arra, hogy az eredeti légkör fennmaradjon, és mindenki, aki hozzánk csatlakozik, egy támogató, fiatalos közegben érezze magát. 2 hetente változatos csapatépítő programokon szoktunk részt venni, voltunk már többek között grillezni és gokártozni, de van, hogy az irodában egy workshop keretében alkotunk valamit. Negyed évente pedig közösen elutazunk egy hosszú hétvégére kül- vagy belföldön, ahol kiértékeljük és kipihenjük az elmúlt időszakot. Céges kultúránk része, hogy mindenkitől szívesen fogadunk visszajelzéseket, függetlenül a pozíciójától és hogy mióta a csapat része. A cég építése egy közös folyamat, mindannyiunk meglátása helyet kaphat, és a lehető leghatékonyabban tudunk együttműködni. Hibrid munkarendben dolgozunk. Heti 2 irodai napunk van, melyek projektnapként is funkcionálnak. Ilyenkor szoktuk megtartani a sprint planning és review meetingeket. Ezeken a napokon a csapat így személyesen is át tudja beszélni az esetleges felmerülő kérdéseket, problémákat. A maradék 3 napon home office lehetőséget biztosítunk. A munkaidőt flexibilisen kezeljük. Ha napközben valakinek teendője akad, a projektmenedzserével egyeztetve nyugodtan elintézheti azokat. Rendszeres meetingek reggel 9:30 és délután 2 közé vannak ütemezve, ilyenkor számítunk arra, hogy mindenki elérhető. Belföldi piacra nem dolgozunk. Az ügyfeleink főleg az USA-ból kerülnek ki, de jelen vagyunk a közép-amerikai és közel-keleti piacokon is, így a világgazdaság mozgásaitól függetlenül tudunk új projekteket behozni, és stabilan tudunk növekedni. Ügynökségként nagy hangsúlyt fektetünk arra, hogy érdekes, új kihívásokkal teli projekteken dolgozzunk, melyeknek hatása van nem csak az iparágra, hanem akár a társadalomra is. Általában 6-12 hónapos időtartamra szerződünk le, ez alatt megépítjük az alkalmazást, majd az alkotófázis végével átadjuk azt az ügyfélnek. Így a projektek gyorsan megvalósulnak, nem fásulunk bele az évekig tartó karbantartásba. A munka sokszínűsége pedig lehetőséget nyújt arra, hogy mindenki kipróbálhassa magát különböző technológiákban és fejlődhessen. Fejlesztőként arra számíthatsz nálunk, hogy egy olyan produktorientált csapat része lehetsz, ahol mindenki átlátja, hogy az, ami éppen dolgozik, hogyan illeszkedik bele a teljes projektbe. Ezt azért is tartjuk elengedhetetlennek, mivel ügyfeleinktől általában nagy szabadságot kapunk a termékek kialakításában, és mi fejlesztők vagyunk azok, akik a legmélyebben átlátjuk ezeknek a működését. Számos esetben kerülnek beépítésre visszajelzéseink, meglátásaink is az alkalmazásokba,
Így egyfelől mi is igazán magunkénak érezhetjük a termékeket, másfelől ügyfeleink is rendkívül hálásak érte. Többek között ezért is szeretnek velünk dolgozni. Mindezek mellett a Dakai-nál fontosnak tartjuk azt is, hogy mindenki lehetőséget kapjon tudásának bővítésére. Éppen ezért rendszeresen tartunk belső tréningeket, ahol akár teljesen új területekkel is megismerkedhetünk. Az sem elképzelhetetlen, hogy frontend fejlesztőkből rövid időn belül blockchain fejlesztőkké váljunk. Projektmenedzserként a főbb felelősségeit közé tartozik, hogy a csapat hatékonyan tudjon együttműködni az ügyféllel, megfelelő belső kohéziót alakítsák ki, illetve hogy a projekt határidőben elkészüljön. Minden projektet 2 hetes onboarding periódussal kezdünk, ahol definiáljuk a terméket, elkészítjük a specifikációt és a hozzá kapcsolódó timeline-t. Ez egy nagyon intenzív időszak, szoros együttműködést igényel házon belül, illetve az ügyféllel, hogy tisztázni tudjunk minden felmerülő kérdést, ezekre választ kapjunk, minél pontosabban fel tudjuk mérni az ügyfél igényeit, és ezáltal a lehető leghatékonyabban és a legprecízebben tudjuk megfogalmazni és megtervezni a projektet. Az onboarding periódus után 2 hetes sprintekben dolgozunk. A fejlesztők feladatait az engineering menedzserek definiálják. Fontos feladatot projektvezetőként, hogy a teljes projekt életciklus során feltérképezd a kockázatokat, és ezeket a lehető leghatékonyabb módon elhárítsad, hogy a csapat az előreegyeztetett timeline mentén tudjon haladni. Kulcsfontosságú szereped van abban, hogy a csapat folyamatosan ötleteljen, a tudását, a tapasztalatait belevigye a megvalósításba, és ezeket az ügyféllel egyeztetni tudjuk. Ezáltal mi nem csak projektet szállítunk le, hanem hosszú távú bizalmi kapcsolatot építünk ki. Köszönjük a jelentkezésed, reméljük, hogy a bemutatkozó videónk meghozta a kedved a következő lépéshez. Ha bármilyen kérdésed lenne az interjú folyamattal vagy a cégünkkel kapcsolatban, írj egy e-mailt és segítünk eligazodni. Sok sikert!